A tavalyi győri eseményen egyértelművé vált számomra, hogy ez nem egy egyszeri szakmai rendezvény kell, hogy legyen, hanem egy folyamatos programsorozat. Úgy gondolom, hogy az elmúlt egy évben közösen tanultunk, nem csak egymástól, hanem egymásért is. A Magyar Kereskedelmi és Iparkamara által kapott javaslatok alapján ugyanis a hatóság folyamatosan igyekszik olyan jogszabályi környezetet kialakítani, ami valóban segítség a magyar kis- és középvállalkozások számára. A Magyar Kereskedelmi és Iparkamara elhivatott abban, hogy a vállalkozások digitális felkészültségét támogassa, hogy a digitalizációs lépést tudjon váltani. Ugye az Európai Uniós szinten azért viszonylag hátul kullogunk, bár itt voltak előrelépések. Az látszik, hogy ahol a kamara egy ilyen jellegű kezdeményezéssel egy ilyen projekt mögé áll, akkor ott érezhető módon számokban is visszatükrözve látszik az, hogy sikerült szintet lépni egy vállalkozási körnek. Hát mindenképpen szorít minket a határidő, tehát az valószínűleg most már nem lesz halasztva. Tehát itt azt gondolom, hogy egyre intenzívebb lesz a jelentkezés, és nagy dömping lesz a tekintetben, hogy mindenki meg tudja ugorni ezeket a jogszabályi kötelezettségeket. Mi egy középvállalatot, magyarországi tulajdonban lévő középvállalatot képviselünk. Nagyvállalatot képviselek, 400-500 fő alkalmazottal. Több mint 70 munkavállalóval rendelkezőt. Egy 60 fős szervezetet, egy magyarországi KKV-t. Mi egy kis és középvállalkozásból érkeztünk, körülbelül 100 főt tartalmaz a cégünk. Egy magyar tulajdonú céget képviselek, elektronikus információbiztonsággal és kibervédelemmel és adatvédelemmel foglalkozunk. Én egy nagyvállalatot képviselek, több ezer munkavállalóval a hátterünkbe. A NIS2 bevezetése egy nagyon komoly és nagy és komplex feladat, amely érinti a teljes szervezeti struktúra egészét. Tettünk már megelőző lépéseket a rendszerénk védelme érdekében, úgyhogy valószínűleg nem akkora feladat, mint másoknak. Én azt gondolom, hogy a NIS2-es bevezetés egy elég komoly feladat elé állítja a cégeket. Akik nulláról indulnak, az már nehezebb. Felkészültek vagyunk, de azért sok feladatra számítunk. Ez egy nagyon nagy feladat, végtelen mennyiségű időt bele lehet ölni. Nagyon komoly kihívásnak érzem. Hozzávetőleg egy 600 és 3000 oldal közötti dokumentációs anyagra számíthatunk. Körülbelül nagyságrendileg, mivel nagyvállalatról van szó, 10 000 nagyságrendű oldalszámra számítok. Hát egy 5-600 oldal biztos. Hát én úgy gondolom, olyan 1000-1500 oldal körül. Több 100 oldalra, illetve több 10 dokumentációra számolunk. Hát körülbelül egy olyan 700-tól 1000-ig. Rengeteg dokumentáció kell, és úgy gondolom, hogy az egyik legkomolyabb kihívás a dokumentációk helyes összeállítása. Természetesen az elsőleges gondolat az minden esetben a Word és Excel táblák készítése, de gondolkodunk egy olyan GRC rendszer bevezetésén, ami megkönnyíti ezeknek a dokumentációknak a megfelelését, mind risk, mind compliance, és mind irányítási oldalról. Hát úgymond kőkorszaki módszerekkel, Excel Word és társai. Meg kell látnunk nekünk is, hogy ez mekkora produktumot eredményez. Én azt gondolom, hogy semmiképpen sem táblázat vagy valamilyen szövegszerkesztő alapú felkészülésre kell számítani, hanem az a jó, hogyha valami rendszer van mögötte. A régi alapok alapján ugye Word. Legfőképpen Wordben dolgozunk, saját internetes konferenc oldalunk van, ahol az adott dokumentációkat feltöltjük. Csináltunk egy
Audit Excel-t. Lista és a kézikönyvek használatával. Mit várok a mai naptól? Hogy nyerünk? Valami rendszert, esetleg valamilyen módszert, valami jó gyakorlatot megmutassanak itt nekünk, hogy mások hogyan csinálják ezt. Tapasztalatszerzés, kapcsolatépítés mindenképp hasznos egy ilyen esemény, ahol a hatóságokkal is találkozhatunk, meg a versenypiac egyéb szereplőivel is. Szeretnénk sok információt megtudni, megtanulni, szeretnénk ismerkedni, illetve minél jobban felkészülni a közösségi auditunkra. Kíváncsi vagyok, hogy milyen tapasztalatok vannak másnak, és akkor kis információ megosztásra gondoltam. Remélem, hogy nagyon sok gyakorlati tippet kapok és segítséget egy audit lebonyolításában. Tulajdonképpen a feladatsor az egy NIS2 bevezetés és fenntartás példája. Egy fiktív szervezet segítségével kell feldolgozni ezeket az adatokat, és ennek a tükrében kell létrehozni azokat a dokumentációkat, ami a napi rendszerességgel szükséges lenne. Ezzel a gondolatmenettel tudják modellezni azokat a dolgokat, ami egyébként náluk is megtörténik napi szinten. Szemfelnyitó történetről beszélgetünk. Eléggé elfáradtam, egy hosszú nap volt, nagyon sok információt hallottam, nagyon sok új dolgot tanultam, szerintem elégedett vagyok. Én nagyon pörögtem, úgyhogy élveztem a mai napot. Hát én azt hittem, hogy kevésbé leszek fáradt, de azért elég gyors volt a tempó. Hát azt hittem, hogy jobban bírom a terhelést, elég elfáradtam a végére. Egyáltalán nem. Tehát én napra kész vagyok, és edzett vagyok, másfél éve csinálom ugyanezt, úgyhogy gyakorlatilag ez a nap abszolút nem fárasztott le. Ugye mi elég előre haladott állapotban vagyunk, nekünk jövő héten lesz az auditunk, úgyhogy több 100 oldal anyag készült. Hát sokkal több, mint terveztem, tehát az látszik, hogy alulbecsültem a... Én azt gondolom, hogy egy olyan 1500 és 2500 oldal között áll meg valahol, de lehet, hogy több. Hát én azt tippeltem, hogy ugye 10 000-es nagyságrend, és ez annyi is. Nem változott a véleményem, még mindig akár 1000 oldalas dokumentáció jött ki a nap végén. Délelőtt azt mondtam, hogy több 100, de most lehet, hogy hozzáraknék egy pár nullát. Első körben még lehet, hogy kézzel és a kézműves foglalkozás keretében, de a második körben biztos, hogy kell valami támogató rendszer hozzá. Mindenképpen jobb egy automatizált rendszer, mint kézzel megcsinálni a dolgokat. Én abszolút azt gondolom, hogy ez egy nagyon hasznos betekintés volt abba, hogy létezik egyáltalán olyan szoftver, tehát az a tudás, hogy egyáltalán látjuk azt, hogy van olyan szoftver, ami ezt le tudja kezelni a cégen belül is, és nem csak az IBF szempontjából vagy szemszögéből, ez már egy nagy előrelépés. És hogyha ezt a dokumentációt valós időben tudja kezelni, tehát változás követéssel, és mindig a friss információkat tartalmazza, akkor ez hasznos lehet. Az egyértelmű, hogy valamilyen relációs adatbázis kezelőbe, tehát nem Excel, nem Word. Tehát ezt ugye itt is hallottuk, és nálunk is ugyanígy ebbe a filozófiába egyetértünk. Ez a nap rávilágított egy megfelelő keretrendszer használatára, szinte elengedhetetlen. Hát egy kicsit lehúzott a realitás talajára ez a találkozó, mert azt hittem, hogy nagyjából készen állok az auditra, de ellátszik, hogy nem, tehát hogy nagyon össze kell szednünk mi magunkat. Egy olyan szoftver, ami segít abban a társaságnak, és nem csak az IBF-en keresztül, hanem úgy egyébként is a mindennapi életben, hogy ezeket a folyamatokat
ellenőrizni tudja, és lássa azt, hogy minden rendben működik a társaságnál, és ez megfelel a jogszabályi előírásoknak, én azt gondolom, hogy ez egy üde színfolt. Automatizálni jó. Röviden. Az mindenképpen jó, hogy készülnek ilyen rendszerek. Tehát nagyon sok olyan közepes vállalat van, akinek kihívás egy ilyen anyagot elkészíteni, bár az árát nem ismerem, tehát ez ugye ettől is függ, de a KKV-knek, akik nem tudják, hogy mihez nyúljanak, ott működhet. Igazából az egész nap hasznos volt. Nagyon számomra a leghasznosabb része az, hogy belelátni a másik oldalba, nem mint felkészülőként, hanem mint auditorként, hogy ők hogyan is élik meg ezeket az eseményeket. Az biztos, hogy nálunk a vállalat csoport méretében is mindenképp hasznos lenne. Nyilván el kell tudni adni a tulajdonosnak, a vezetésnek, hogy miért van erre szükségünk. Voltak már más beszállítók, adtak ajánlatot, azt még nem sikerült átütni, úgyhogy most már látom, hogy azért lenne rá nagyon nagy szükség. Ez a NIS2 megfelelés, ez nem egy pillanat, hanem ez egy folyamat. Én úgy szoktam nevezni, hogy ez egy evolúciós folyamat. És hát ezt nem most kell elkezdeni, vagy mondjuk így a közelmúltban kell elkezdeni, hanem ezt már korábban el kellett volna kezdeni. Én azt gondolom, hogy a maga munkája megkönnyítése érdekében mindenképpen hasznos lenne. Teljesen jó. Mindenképpen javasolnám. Egy olyan rendszer, ami tartalmazni tud audit kimenetet, incidens management, vagy akár oktatási modulokat egyben, az én azt gondolom, hogy egy nagy vállalatigazgatban az lehet hasznos, tehát lényegében a GRC folyamatokat lefedi. Én azt gondolom, hogy mindenképpen automatizált eszközök kellenek ahhoz, hogy kevés erőforrással, viszonylag naprakészen, de valami hasonló biztos, hogy szükségeltetik. Hogyha valaki kis és középvállalat, akkor lehet, hogy ezt meg tudja csinálni manuális módszerekkel, de nagyvállalati szinten ehhez mindenképpen valami automatizált eszköz kell. Nem feltétlenül azt mondanám, hogy hasznos, de elengedhetetlen. Szerintem egy ilyen szoftver használata a mindennapokban teljesen megkönnyíteni egy ilyen auditorról felkészüléseket. Rendkívül jó látni azt, ahogy reggel neki kezdenek a csapatok, mindenki meg van dermedve, nem tudja, hogy mi történik, ráfeszülnek és napközben feloldódnak. Jól tudnak beszélgetni a hatósággal, jól tudnak beszélni auditorral, jól tudnak beszélni szakemberekkel, és a végére egy olyan erős csapat jön össze, hogy mindenki barátként távozik és mosolyogva. Ez szerintem nagyon fontos. Olyan törvényeket kell betartanunk, ami sosem volt ilyen szigorú, de ugyanezt Amerikában 2003-2005 óta csinálják, megvan a rutinjuktól kéne őket érni. Ezt be kell építeni a hétköznapjainkba, és hogyha megszokjuk, akkor nem egy plusz kötelezettség, hanem igazából a mindennapjaink része.